Baszom! Ez a köpödje, megállod! Csak még nem jött annyit, a vendéget előködjétek! Évike, tartsál a szexuális! Évike, hogy van a pusztaszékeket, hallod? Évike, tartsál a szexuális tanfolyamatot a kisgyereknek, hallod? Te farány volt. Baszki. Kapd le! Szerelmet beléd, Évike! Szeret téged, na! Most miért akarod be? Nem állj már azt a kisgyereket! Na, inkább mutassál neki szexuális tanfolyamot, hallod? Ludó! Ludó! Menj oda, kapd le a gecibe! Kapd le a gecibe! Jó? Most akkor megy vissza, hogy jó? Mondom, kapd le a gecibe! Vége! Azt leköptek a bátyát. Évike, többet ilyen fiatal csávót nem kapsz, bazd. Hopp! Még egyszer! Látjuk, hogy köröd! Még egyszer, fia Jani! Még egyszer ilyen... Kús neked, bazd. Még egyszer ilyen fiatal csávót nem kapsz magadnak, bazd. Érted vissza